Érkeztünk nagy nehézségek árán, 8 óra 49-kor Csorbára, új beengedőkapuk, Vasvári úr negyedszerre be tudott állni a parkolóba. Szeredőzködik az első úr, a Koprovi csúcs. Vasvári képviseli a női szakaszt. Igen, Vasvári úr. Végül egy biztos napszemekben ő van otthon a legjobban, tehát szó se róla. Ő a legjobb. Ja. 3 napszemüveget hoztál? Lezárhatok? Úgyhogy indulunk a Koprovira, 8:50, tervezett idő, 2,5 óra, 2,5 óra alatt fönn, 2 óra le. Tökéletes. Látszik. Elhoztam Tünde pólóját, hogy egy kicsit tudjátok nézni, mert izmos teste. Megyünk még boltba, akkor pénztem. Szépen csúcssörökkel és természetesen tanulóvízzel. Így van? Igen. A legfontosabb egy tanuló. Nekiállunk, szépen föltankolunk és elindulkodunk. Tudjuk majd stílusjavítás. Kilépünk az ösvényen és ilyen tájfogat. Tudod, hogy nem lehet elsietni, van olyan dolog? Ja, van. 10 óra 12, 16 perc alatt értünk fel a Koprádi tótól Csabival. Akkor 3 órát mutatott a Koprovi sticre, most már csak 2,5 óra hátra. Még szopni is kell egy kis vegyszeres vizet. Nem kell várnunk senkire, mert egy ívásúak vagyunk. És Petyám. 10 óra 51 perc van most, és akkor mindig van 1 óra 15 perc hátra. Elég a 3 órás útból már csak 1 óra. Ami 1 óra 55 perc alatt csináltuk. 1 óra 45 percet. Volt is szintkülönbség, úgyhogy ugráltunk, mint a kecskebéka, és akkor így körbe, majd föntről egy kicsit a Hinczótó, és akkor elvileg látni, kicsit rá is zoomolunk, hogy ott lesz a fölmenet, és ott van fönt a, játszik a nyerekbe a kis tábla. Ez a Koprovi, mindjárt fönn vagyunk, elindult a felhő, csak úgy jön föl a légnyomás, tolja fölfelé. És jön Mitter srác, lendületlenül, sziklákat nem tűrve, gyötri. Csináltam egy snitter. Hogy mit? Aha.
Setya 2 méterre a csúcstól, idő 11:38. Meg